Jó. És akkor utána a saját, tehát a matematikusként persze itt nagyon, nagyon sok kiegészítene való lenne a technológiai dolgokkal kapcsolatban, mert hogy azok, én úgy éreztem, hogy nagyon pontatlanul vannak elmondva, de ez inkább ebben nem a kritikát, hanem inkább a segítséget ajánlanám föl, mert ezzel végig kell beszélgetni, meg kell érteni, hogy milyen tartalmak vannak mögötte. És egyébként az mindenkit kicsit buzdítok arra, hogy a matematikát egy kicsit csiszolja, mert hogy a big data feldolgozásának az eszközei az nagy mértékben matematikai alapokon, aztán informatikai eszközökkel történik. Tehát ha valaki ezt nem érti, hogy mi ketyeg a SPSS vagy a IBM modellel, vagy akármi mögött, akkor lehet, hogy fogja tudni használni, de nem fogja tudni például a határait. Mikortól kezdve nem működik. Miért dobta föl most éppen a talpát? Ilyen típusú szituációkat azért sikeresen el lehet kerülni, hogyha van mögötte egy olyan fajta tudás, ami arról szól, hogy hogyan működnek ezek a feldolgozó eszközök. Jó. Köszönöm. És köszönöm a türelmet. Nem azért vigyorogtam csak, mert itt a Gyuri azzal kezdte, hogy ő azt fogja elmondani, amit én, és az egy nagyon jó bizonyíték volt arra, hogy mennyire másként lát egymásról nagyon sokat beszélgető, meg egymáshoz közel álló ember is együtt nagyon témát, de ezzel együtt, tehát ez nagyon más volt a Gyurinak a prezentációja, azért az éremnek a két oldala, és én útkor erről sokat beszéltem, hogy most egy irányultam, úgyhogy lehet, hogy inkább csak az volt, de nagyon köszönjük. És még az jutott eszembe, hogy ez egy szükségszerű dialógus, a természettudomány, a társadalomtudomány akármik között, amit az élet provokál ki, mert az élet nem az egyetemi departmentek szerint strukturálódik. És ez azt jelenti, hogy azt mondod, meg kell tanulni a matematikát, igen, létre kell hozni a közös nyelvet, a közös érintkezési feleteket, az interfészeket, ahhoz meg ki kell lépni a komfortzónából, abban, hogy az ember folyton mozog, és ez megkívánja. Ez a hálózatosodás egyébben velük itt. Igen, úgyhogy nagyon köszönjük. Parancsoljuk. Az úr volt először. Röviden, miután megszólítattam, én is természettudós vagyok, fizikus vagyok, és örülök, hogy itt lehettem és hallhattam, hogy önök hogyan gondolkoznak. A megjegyzésemet onnan kezdeném, hogy ténylegesen azt, amit szociológusok, ahogy önök gondolják, ez nem mondanám, hogy magasabb rendű, de mindenképp bonyolultabban látják a rendszert, mint egy fizikus. Részecske fizikus hogy látja, van mondjuk 70 milliószor millió esemény, az ugye 70 trillió, és ebből kell 8 darabot megtalálnia ahhoz, hogy Nobel-díjat kapjon valaki egy Higgs bozon nevű részecske megtalálásáért. Ez egy ilyen egydimenziós, szépen végig kell menni. Most, ha megvan ez a Nobel-díj, akkor utána a következő Nobel-díjat azt nem tudjuk, hogy miért kéne kapni, akkor ott el kell kezdeni ezt a 70 milliószor millió adatot valami furcsa korrelációban, a nem ismert törvényszerűség felismerésé kedvéért átrendezni. Na most ez az a rész, amitől big data valami, hogy pontosan nem tudjuk, hogy mit keresünk, de szeretnénk valamit találni, vagy legalábbis én fizikusként így interpretálom, és itt már kezd biológiába áthajlani, dolgoztunk együtt genetikus kollégákkal, ott van sok tízezer embernek a genomja, és akkor mit tudom én, 128 markert néznek, és akkor asszociatív korrelációkkal keresik, hogy mi a közös abban, hogy aki asztmás, mi a közös abban, ami fehér, aki fehér, megint nem tudva, hogy mi a szabályosság, csak nekik van egy óriási adatbázisuk, és addig hasonlítanak össze, hogy most nem tudom a pontos, nem menjünk bele a matematikába, ez nagyon, nagyon kemény matematika, mondjuk, hogy addig keresgélnek, amíg valamit nem találnak. Na most nekem úgy tűnik itt a szociológiában... Bocsánat, azt honnan lehet utána tudni, hogy találnak valamit, annak van relevanciája? Hát ez egy jó kérdés. Hát utána azt kell mondjuk genetikusoknál kipróbálni egy klinikai esettel. Tehát van egy törvényszerűség, és akkor megint van 3 év, hogy megnézzék, hogy az a törvényszerűség előrébb vitte ezt az elemzést. Biztos, hogy ki kell próbálni, hogy annak van-e értelme. Fizikusoknál egyszerűbb lesz, mert akkor meg kell nézni, hogy az a szabályszerűség, amit valahogy megtaláltak, az egy matematikai modellel lehet-e elméletet csinálni rá. Na most a szociológiában jól értem, és pont ez a kis kütyű, amit mondták, tetszett ez a, mit mondaná Megyesi, ha látná a reakciókat. Tehát tulajdonképpen ez az az eset, amikor
amikor a fagylalt visszanyal, tehát tulajdonképpen itt nem egy statikus adatbázis van, hanem emberekről, tehát addig, amíg nekem tudatlan részecskékről vannak információim, azt én statikusan elemezhetem, amíg jól esik. De amikor emberekről vannak információink, akkor hát az bizony befolyásolhat engem is, meg az adatok ugye visszafelé is, és itt nekem, ami eszembe jut, az gyakorlatilag a közgazdaságtannak a önmegvalósító jóslatai, tehát valaki feláll, mond valami baromságot, és tényleg abba az irányba kezd el működni a közgazdaság, amit tönkre nem megy, akkor valaki más mond valami másikat. Na most igazándiból oda akarok kiukadni ezzel, hogy én azt nem látom, hogy a szociológia az tulajdonképpen mire akarja ezt használni. Mert azt tudom, hogy a fizikában azért akarjuk ilyeneket, módszereket használni, hogy még effektívebb, még gyorsabban dolgozzunk, még hatékonyabban találjunk meg tulajdonképpen új eredményeket, ahol az új eredmény az egy fizikai törvény. A közgazdaságtanban azt látom, hogy ott valaki több pénzt szeretne keresni, és azért alkalmazza ezeket a módszereket, mert ott van materializálódva az a néhány millió, nehogy Isten milliárd, akármi, kavics, ami a végén ott megjelenik, akkor ő jól csinálja a dolgát. Most szociológiában mi a motiváció? Szóval mi lesz, illetve pláne akkor, ha maga az adatbázis azt tulajdonképpen visszaszól. És mivel akar avatkozni, hogy most akkor mit mérjetek, hogy mérjetek, miként lássátok. Szóval hadd kérdezzem már ezt, hogy hogy látják a... Én mindig nem a fiatal lány kategória vagyok. Reménykedünk fel ezzel együtt. Viszont kapcsolódni, lehet, hogy addig egy kicsit többit a természetudós, mint én geofizikus vagyok, de informatikai, megérzési informatikus. És azért jöttem el ideig testvérem. Hogy hívnak? Magyar László. Most hát én Lévai Péter voltam. Lévai vagy Lévai? Lévai. És teljesen véletlenül elolvastam egy olyan hírelet, amit által kiszoktam tőlem. Hogyne. Sajnos ezt kiszivárgott, nem akartuk. Én nem kiszivárgott. Mindent a szó megütötte a szemre. Gondoltam, hogy eljövök. Ugyanis én ennek az alján vagyok. Ilyeneket szeretnék építeni, informatikai rendszereket. És gondoltam, hogy meghallgatom, hogy van föl. Nagyon érdekes egyébként. És csak azt szeretném mondani, hogy most folyik egy informatikai forradalom is. Ezek az eszközök, a feldolgozó eszközök úgy néz ki, hogy felnőnek a feladathoz. Tehát nem csak az adattömeg van meg, és azok a szoftver kezdemények, amelyekről mondjuk ti is lehettek, nem tudom, szóval ti is láttok, de ennek van egy ilyen nagy volumen online feldolgozó, rögtön visszajelző informatikai háttere, aminek a forradalmaként most zajlik, régen már megvannak, de most értek be ezek az eszközök. Tehát azért nagyon izgalmas a terület most, mert most már az informatika képes ezeket az igényeket kiszolgálni. Ezt csak úgy mondom. De ez így van. Ami kiprovokálnék, amit nekem egy kicsit hiányzott, hogy nem figyeltem elég, az egy definíció, tudom, hogy nehéz, de azért azt a szállat nem láttam, hogy definition, hogy ez mi lenne ez a big data. Üzleti oldalon az látszik, hogy iszonyatos igény van rá. A Matárszó is felütötte a pillanat, már másképp hívják ezt a céget, de hogy ott iszonyatos mennyiségű adat van, amiből pénzt lehetne csinálni csak azzal, hogy elég gyorsan földolgozunk dolgokat, nekik pedig nem tudott az informatika földolgozni. Most például helpdesk, ugye főigaz ember, ez helpdesket főigaz, panaszkodik, és már a ügyfélnek a hangsúlyából el lehetne dönteni, hogy nagy balhé lesz vagy nem, online. És be lehetne szólni az operátornak, hogy figyelj, vegyél vissza, mert ez egy hákis ügyfél itt az egész életrajza, meg sose fizettetek meg. Tehát ilyen... Ez működik. Ez 10 éve működik. Akkor Ott van. rendben, de ezt csak egy példát akartam mondani, de számtalan, tehát végtelen lehetőség van még ebben. Annyira így van, hogy én voltam olyan tárgyalásokon, mindegy, hogy melyik cégnél, ahol tulajdonképpen azt a problémát prezentálták, hogy neki hogy gyűlik ez a digitális adat, mert ez nagyon fontos, hogy a digitális adat hogy gyűlik. Mit kellene vele csinálni? Tehát igaziból én arról beszélek át, hogy gondolati ötletvákum van, nagyon sok minden történik, de annak az elképesztő robbanásnak, ami eszközszinten, adatszinten most végbe megy, azzal nem tudunk lépést tartani, mert hát az ötlet az korlátos. Nagyon jó ötletek vannak, meg elképesztő applikációk, de még mindig a dolog
között az a szakadék ez nyílik. Igen, azt gondolom, hogy rengeteg ötlet. De van lehetőség. És még egy dolog, azt befejeztem, az a Big Brother szót, azt úgy vártam, hogy megjelenik. Mert hogy itt azért ennek nagyon komoly problematikai tudnak lenni. Hosszan beszéltünk róla. Meg volt, csak lemaradt, az utolsó szlájdon, de ez volt. Valahol lemaradt. Valaki letörölt. Gender kiegyensúlyozások közt, amit nem csak azért. Az egyik az csak egy zárójeles megjegyzés azzal kapcsolatban, amit Péter vetett fel a reflexivitással kapcsolatban. Hogy mennyire érdekes volt, amikor a tőzsdei-kereskedelmi cégek megpróbáltak használni olyan különben teljesen eszetlen algoritmusokat, amiknél csak a gyorsaság számított. És a kezdő, akik először használtak ezeket a technológiákat, azok valami nagyot nyertek olyan 9-10 évvel ezelőttig, és amikor ez a technológia elterjedt, és maga a folyamatba bekerült az információ, tehát egyre több részről, egyre több kereskedő használta ezeket az algoritmusokat, onnél kezdve nem lehetett igazából használni. A másik, nagyon örülök neki, hogy természetesen amikor arról is megjelentek, mondjuk is írtak vele. A döbbenetünk egyelőre erősödni. Hogy az előadó miket fog válaszolni ezekre a részben provokatív kérdésekre. Nekem feladat a szemben azzal kapcsolatban, hogy a szociológia képes lesz elmozdulni a természettudományok objektivitása felé, de nem. Mi szociológusok sem értünk feltétlenül abban egyet szerintem, hogy el kell mozdulni, vagy el tudunk mozdulni. De én azt gondolom, hogy éppen abban a kapcsolatban lehet látni a különbséget a szociológiai természettudományok között, ami most itt a jel és a jelentés problémájaként került előben az előadásban. Hát, hogy a szociológia szerintem részben egyfajta hermeneutikai tudomány, tehát hogy nálunk kérdés az, hogy hogyan, hogy ez a jel, amit mi látunk, az hogyan értelmezhető. Én a szörvénystatisztika tanszéken tanítok, mi még arra vagyunk felkészülve, most változik, hogy szörvényeket csinálunk, tehát megkérdezzük az embereket dolgokról. Ennek a dolognak is megvan a maga problémája, például az, hogy a magyarokat pessimistának tartják, az egy olyan fajta kérdésre épül, hogy mennyire boldog ön, amit Angliában úgy tesznek fel, hogy how happy you are. Érezzük a két kérdés közötti különbséget. És mégis, amikor összeütjük a két adatbázist és megállapítják, hogy a magyarok azok pessimistábbak, akkor az tételezik fel, hogy ez a két dolog nem azt jelenti. Az online adatbázisokban ma egy hasonló megközelítés, az például Twitter, meg blog szövegeknek az elemzésével folyik, ahol amennyire én látom, próbáltam ennek utána nézni, nagyon egyszerű szövegelemzési módszerekkel kigyűjtik a boldognak tartott szavakat szövegekből, ezeket az arányát megállapítják, és azután jelentik ki akár egy időbeli dinamikát, akár földrajzi eltéréseket tekintve boldogabbul, boldogtalan egy országban, egy másik országban, aminek ugyanúgy megvannak a maga objektivitási problémái, amiről sokszor nem vesznek tudomást azok az informatikusok, akik ezeket az elemzéseket. Jó, van, parancsolj. Amikor a döbbenetet tovább fokozok, én az egyetem másik oldalára, tehát a tudomásra jöttem, Corvinusról. Igen, tehát Olá Istvánnak hívnak, én villamos mindig vagyok és közgazdász, és pár apróságot tennék hozzá. Az egyik az az, hogy egy olyan dolgot kéne beletenni itt a gondolkodásba, hogy ha valamiben sok van, az nem biztos, hogy jó. Tehát a minőség, hogy milyen adatminőségből dolgozunk, az nagyon-nagyon nem mindegy ám. Tehát egy adatot végtelen számú replikációval lehet többszörözni, attól az még ugyanaz az adat lesz, és egy nagyon nagy probléma egyébként mindenkinek, aki mondjuk informatikával, matematikával foglalkozik, hogy kiválasztjuk azt az adatot, aminek információ tartalma is van, és a többit hogy szedjük le róla, ami felesleges és nagyon, nagyon káros. A másik tudományos szempontból nagyon fontos, és nem tudom, hogy mennyire foglalkoztatok vele, hogy 25 éve van egy módszertan, ez a tőzsdei kereskedéssel függ össze, hogy a benfentes magatartást hogyan lehet vizsgálni, és ennek hihetetlen tudománya van a közgazdaságtanban, pont viselkedés alapokat implementáltak bele, fizikusokon keresztül egyébként, tehát van egy ilyen nagyon furcsa szakma, az a neve, hogy gazdaságfizika, szociológiai alapokkal, törvényesen egyébként csak a pénzügyi tiltott kereskedelemre használható, ha elengednénk ezt a dolgot kicsit más felhasználásra is lehetne, de nagyon érdekes, mert tapasztalat van benne mindarról, amit
itt a Csepeli Gyuri mondott, de ez egy nagyon szűk célra kitalált algoritmus rendszer, ami ezt kutatja. A következő az az, hogy van adatunk, van adatokról adatunk, de fel kell tenni egy kérdés, hogy teljes körű-e ez az adatminta. Ugye, ha csak Magyarországot nézzük meg, és ugye Gyuri mondta, hogy szeret a Facebookból, meg mindenféle online eszközből mintát venni, igen, ám csak a társadalom mekkora százaléka van itt, kérem szépen reprezentatív jelen, és ugye kutatóként mindenkit a szegénység problémájával foglalkoztat, pont azok nincsenek benne, akik sok szempontból izgalmasak lennének, tehát nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti hogy gondolkodtok erről. És még egy kérdésem nekem lenne, mert nagyon izgatja a fantáziámat, hogy amikor az emberek ugye személyesen találkoznak, van egy viselkedési mintájuk. Azt mértük egyébként pénzügyi eszközök kapcsán is jól látható, hogy az interneten másképp viselkednek az emberek, és ebből a másképp viselkedésből vonunk le következtetés, és akkor mit is csináltunk? Az embert modelleztük le, annak a viselkedését, vagy egy embernek egyfajta működési módját, amit az interneten mutat, mint működési mód. A kettő szerintem nagyon nem ugyanaz. Nem tudom, ki mit gondol erről, de ezt lehet ilyen szempontból mérni. Nagyon szűk mesdjén egyébként a tőzsdei kereskedelme szintén, de ez egy nagyon érdekes kérdés. És ugye a házatkutatási kérdéshez én azt gondolom, hogy fel kell tenni még egy tudományos kérdés, hogy az egésznek mi értelme, hogy ezt keresjük egy válaszként. Én mindig azt szoktam mondani, hogy ha tudunk valami közgazdasági hasznosságot ebbe bemutatni, akkor ez hozzá olyan érdeklődés, hogy pénzt lehet mellé tenni tartósan, mint tudományág. Nem tudom, hogy ki közgazdász még itt a teremben van esetleg, de mindenki látott mondjuk már mérleget, meg beszámolót, és oda is tudott még a tudomány eljutni, hogy az adatvagyon, mindenki beszél róla, de mondjuk egy mérlegbe hogyan tesszük bele, vagy mondjuk egy tudásvagyon hogyan teszünk bele egy mérlegbe, ez egy nagyon nehéz kérdés. Ha ebben bármi ötlet van valakinek, akkor ez egy mindenkinek sokat segítő kis felvetés, hogy hogyan tudnánk ábrázolni azt a valamit értékben, amit mindenki kutatni szeretne. Tudjuk, hogy kéne, csak nem tudunk rá pénzt szerezni, mert nem tudjuk, milyen értéket kutatunk. Ez egy nagyon furcsa ellentmondás, de a világ csak így tart ebben a dologban. És nem csak Magyarországon, én nem találtam olyan kutatót, akire tudott volna választ adni. Ugye pont az a, hogy mondjam, tehát ugye nagy vitának van a szomszéd tanszékekkel, hogy mindenki tudásvezérelt vállalkozásokról beszél. Nagyon jó, mutass rá a mérleg sorás, hogy a tudás oda van értékben írva. Nincs. Adatvagyon, nincs ott benne. És addig, amíg ezt nem oldjuk meg valahogy, értékelési szabályoknak hívjuk a közgazdaságtanban, addig ez egy nagyon nehéz kérdés lesz. Ilyen szabályban sokat tudunk róla beszélgetni, tömegesíteni, azt nagyon nehéz nélkül. Jó, és már köszönjük. Hogyha nincs másnak kérdése, vagy ha van is, és még nem akarja, hát nem fogok senkit képviselni a hölgyeket, de Gergő, ha te vezeted, akkor most én vezetem, most az van, én mondom. Én azt mondom, azt akartam elmesélni, nem szóltál volna közbe, agresszívan, hogy annyira depressziós az élet, annyira szörnyű, és itt a Gyuri már kezdett egy másik folyamatot is, ezt is tulajdonképpen a Gyurival együtt gondoltuk ki, hogy ennek a szörnyű létezésnek ezek az intellektuális összejövetelek adnak ellenpontot, tehát ezeknek nagyobb a jelentősége, mint boldogabb időkben. Most ezek nagyon, most a héten már ez a második ilyen találkozom, vagy egy héten belül, és ezek tényleg, Horn Gyulát idézem, ezek olyan cölöpök, amik úgy megtartják az ember. Értitek, hogy mit akarok mondani, szóval nekem ez nagyon tetszett, és én nagyon sokat tanultam belőle, és akkor most kíváncsian várom a Gyurinak a zárszavát, és még benne is fogunk maradni a hosszabbítással az időben. Jó, hát nyilván nem tudom lezárni ezt a dolgot, először is a köszönetemet kell kifejezni a sok konstruktív megjegyzésért. Az biztos, hogy ez egy nem szándékolt következmény volt, de erre szerintem nem fogunk ülni, hogy ugye kiszivárgott ez a dolog, mert mi ezt általában 3-4-es körben egymásnak szoktuk szigorúan mondani. És most a titok ugye nyilvánosan állt, és ebből kiderült, hogy ez egy fantasztikus dolog, hogy soha mi mindig a természettudósokra látok, mindig úgy néztünk, mint egy speciális átokra, mint a zsidók, akik ugye az egyiptomiak fogságában vannak. Mert mi ugye, mint társadalmi kar, ide belettünk rakva ebbe a borzalmas épületbe, és a percig nem jutott eszünkbe, hogy ti eszek vagytok, ti nem liability vagytok, és most ez világos volt, hogy érdemes lesz ilyen interdisziplináris beszélgetéseket csinálni a legkülönbözőbb témákban, mert tényleg ez nem adatgazdagítás, de gondolatgazdagítás, és ez nagyon fontos dolog, hogy végtelen hálás vagyok azért, hogy ezt a kiszivárgott titkot ilyen módon hasznosítottátok, és amennyiben a Tibor, ugye ő a főnök, ezt magáéval teszi, akkor a jövőben szerintem tudatosan erre kell törekedni.
A megjegyzések azok mind zseniálisak és jók voltak. Ugye a Guszti hiányolt az egészből a pszichológiát, és amit a Pista mondott, az is rettetesen érdekes, mert ő nem a pszichológiát hiányolta, csak azt mondta, hogy azért az interneten a pszichológia, meg az interneten a társas élet, az nem a pszichológia és nem a társas élet, hanem az internet által konstituált jelenségcsoport. Természetesen. Én úgy látom, hogy ezek a dolgok, hogy szorongásmérés, szentimentmérés, közösségmérés, vagy kapcsolatiság, ezek benne vannak ebben a paradigmában, amiről én beszéltem, és az is teljesen igaz, hogy ez az interneten működik, és az interneten van jelen, de én valahogy úgy látom előre, nem tudom, hogy igazán messze vagy nem, ha tetszik nekünk, ha nem tetszik, hogy az életünk nagyon nagy része föl fog költözni ebbe a médiumba. Tehát lehet, hogy pár év múlva már nem ebben az összefüggésben leszünk, hanem majd Skype-on fogunk, vagy ki tudja milyen módon fogunk kommunikálni, úgyhogy térben nem találkozunk. De ezzel együtt is feltétlenül figyelembe kell venni azt a dimenziót, ami nincs rajta az interneten, és talán elvileg nem is lehet rajta az interneten. És ez mindenkivel egyetértek, aki azt mondta, ezért nagyon hálás vagyok, hogy igen, ezek nem tisztított adatok, ezek azért, mert rengeteg adat van, az még nem biztos, hogy jó, és nem helyettesíti a szőrét. Tehát biztos, hogy Renától nektek megmarad a kenyeretek, mert mi is oda kopuláltunk a Tibivel ebbe a projektben, amiben dolgozunk, hogy nem tudjuk kikapcsolni a szőrét. Tehát itt nyilvánvalóan arról van szó, hogy különböző aspektusait nézzük annak az úgynevezett valóságnak, a Tibor hiányok az előadásomból, de hát nem tudjuk, hogy mi az, hogy valóság, és emberek vagyunk, nekünk nincs valóságunk, az állatnak van valóság a Tibor. Nekünk az van, amit annak tartunk, és hát mivel sokfélék vagyunk, sokféle valóságunk van. Más a szörnyű valóság, más a big data valóság, más itt a Miki, ugye a kulturális antropológia valósága. És a big data ilyen szempontból ebben talán nem voltam elég expressis és neofita módon viszonyulunk a dologhoz. Abban teljesen egyetértek veled, hogy nekem fogalmam sincs az egésznek a matematikájához. Tehát én egy user vagyok, világéletemben olyan emberekkel dolgoztam, akik viszont köpik vágják ezt a dolgot. Tehát már a matában is úgy kezdtem, hogy egy olyan zsenivel dolgoztam együtt, most is zsenikkel dolgozunk együtt, a Szakival. Tehát ilyen értelemben véve reménytelen engem kiképezni, de a Tibort, hát talán Tibort igen. Engem? A Gergő az jó matematikában, tehát én amit maximum akarok tudni, és ezen fogok még inkább dolgozni, hogy az expressis verbis hülyeséget ne beszéljek, illetve megpróbálom magát a logikát megérteni. És eddig úgy éreztem, hogy ezt az adományos logikát megértettem, de ugyanakkor, amit te mondtál, az nagyon fontos, hogy persze most van egy új generációs adatbányászat, meg új generációs applikáció, épp ez a Csere Gábor nevű kollégám, aki Finnországban emigrált, ki tudja miért. Ott most egy online szerencsejáték cégnek csinálja az adattárházát, és ott real-time-ban lehetőség van arra, hogy mikor valaki játszik valamit, és már érződik a real-time adatok kapcsán, hogy már lejönne erről, hogy gyorsan felkínálnak neki egy még nagyobb játékot. Ilyen értelemben véve rajta tartják a szeren ezzel a módszerrel, és testre szabottan. Szóval ez egy fantasztikus dolog, és ez nyilván már csak emiatt lehetséges. Tehát amit a Tibi mondott még, hogy mennyire redukált az a valóság, meg a szörű, ezt megválaszoltam. De van egy nagyon fontos dolog, és ez múltkor jött ki, amikor a Hank is volt itt, és ezen azóta is állandóan gondolkozom, hogy itt van egy módszerűje a rendellenességnek a feltárása, amire az Isten ezt célzott. Tehát, hogyha a rendellenességek, tehát a rend szerint, a szabály szerint azt fel tudjuk mutatni, a mintázatokat ki tudjuk mutatni, a szegmenseket meg tudjuk mondani, a remek predikciókat tudjuk csinálni. De hát az élet ugye attól élet, hogy olyan dolgok következnek, amikre az ember nem számított. Itt a rendszerváltás kapcsán, igaz, hogy én nem vagyok egy big data magam, nem vagyok egy hülye gyerek, de mikor 1989-ben elkezdődött a rendszerváltás, nem gondoltam volna, hogy 20-valahány év után ugyanoda kerülök vissza, mint a nőves korán játékba, gyerekkoromban, a kiindulóban. Pedig vagyok hülye. Tehát valami bekövetkezett, amit nem láttunk előre. És szerintem big data-val se lehet előre látni. Tehát ez az életben ezek a zseniális dolgok, hogy a rendellenességekre nincsen igazán algoritmusunk, és a rendellenesség, hát az viszi előre a világot, nem a rend sajnos, mert mindig a káosz felől tudjuk megújítani a rendet. És valóban a káosz ilyen értelemben, mivel jól lehet, az egész big data tulajdonképpen elvileg ugye ebben a nagy egyben van benne, de valószínűleg ez így nincs még benne.
ez a lehetőség, tehát a káosszal nem tudunk igazán kezdeni, de biztos lesznek olyan algoritmusok, amelyek segítségével a negativitásos többet fogunk megtudni, mint amit most megtudunk. A etikai problémák, meg egyáltalán az egésznek a negatívum, lemaradt az utolsó szlájdban Accessibility beszéltem a Big Brotherről, beszéltem a totális ellenőrzésről, és amiről még nagyon kell beszélnünk, hogy ez az internetre költözött lét, ez mint a kábítószer, ez kiszívja az emberből az akaratot a reális életre. Nem mindenkiben, de igenis van egy ilyen rettetesen veszedelmes tendencia. És erre hát nincs igazán elszerű. Még amit akarok mondani, hogy mire jó ez a dolog, ez egy fontos kérdés. A szociológia azért jött létre a 19. században, mert hogy jobb társadalmat akartak azok, akik szociológiával kezdtek el foglalkozni. És szerintem a szociológia egyik szociológus válságban van, de egészen biztos vagyok benne, hogy a válság egyik oka az, hogy a szociológusok elfelejtették ezt a kérdést. Magát a problémát már hülyeséget tartják a szociológusok, hogy lehetne egy jobb társadalom az képest, ami van, és hogyha ez a kérdéshez visszatérünk, akkor szerintem a big data-t is jobban tudjuk használni. Tehát, hogy mi, egy dolog, hogy mi van, és ebben a big data már nagyon jó, tehát azt tudjuk, hogy a fokrémet ugye azoknak kell ajánlani a foga, akik mi fogsak el, nincs itt van. De ezt a másik dimenzióját a létnek, hogy az Orlent, hogy mivé kellene tegyük ezt a társadalmat. És benne van a lehetőség, higgyétek el. Benne van, mert ugye a világ az mégiscsak döntéseknek a következtében alakul olyan, amilyenné, és a döntések mögött mindig emberek vannak. Hogy a döntéseket támogatjuk, a döntések alá teszünk számításokat, akkor elvileg arra gondolhatunk, hogy jobb döntések fognak születni, annál nem születni. Mind az üzleti életben, mind a közpénzeknek támogató szervezetek életében, és horribb életig, még az állam életében is. Tehát én szerintem a szociológia feladata, hogy visszatérjen az alapító atyáknak ehhez a hitvallásához, hogy tegyük jobban a társadalomnak. És ez egy olyan eszközérzésem szerint az összes többi eszközzel együtt, amely messze menően alkalmas, hogy ezt a hitvallást valóra Bocsánat, hogy közbeszólok, csak azt tudják definiálni, hogy mit jelent a jobb társadalom? Pont erről szól az elmúlt 20 év, hogy tulajdonképpen mindenki, aki oda került, az használt egy definíciót, aztán lásd, hol vagyunk most. Szóval lehet, hogy kérdés, ott van a probléma. Én nem metafizikai gondolom a jobb társadalmat. Én jobb társadalomnak tartom például azt, ahol több fürdőszoba van annál, mint ami van. Jobb társadalomnak tartom azt, ahol az élet hosszabb átlagosan, mint ami van. Jobb társadalomnak tartom azt, ahol az embereknek nem kell attól félniük, hogy másnap jönértük a rendőr és elviszi őket a koncentrációs táborba. Tehát vannak olyan indikátorok, amelyek mentén pragmatikusan meg lehet mondani, hogy ez a módszer kiváltképpen alkalmas erre. Kiváltképpen alkalmas, mert user-driven az egész. Ezt elfelejtettem valóban mondani. User-driven. Tehát nem metafizik, nem a kantot akarom. Én nagyon földözadott, nagyon fapados jogos, és tényleg úgy gondolom, hogy jobb szabadnak lenni, mint rossznak. Ez így van. Tehát akkor pont tulajdonképpen az alanyok, akik az adatokat szolgáltatják, nekik kéne tulajdonképpen definiálni, hogy mi számukra a jobb. Igen, de mert hát nem feltétlenül fogalmilag, hanem viselkedésileg. Ez még, amit a Bodor, ez egy nagyon ravasz kérdés volt, súlykérdés volt, a Bodor csak súlykérdéseket tud szólítani, hogy a reflexivitás az hogyan hat vissza. Erre az a válaszom, hogy általában véve persze ezt nem lehet megmondani, hogy hogyan, de pont most egy olyan egészségügyi projektet kezdtünk el kitalálni, ahol lehetőség van arra, hogy az illető saját egészségi állapotára reflektáljon. És akkor itt az, hogy te megtudod, hogy te veled most nincs semmi baj, de majd 5 év múlva lesz valami baj, akkor te fogsz elvileg, ha egészséges akarsz maradni, valamit fogsz tenni. Tehát ilyen értelemben véve ez a technológia ez lehetőséget ad mindenki számára egy ilyenfajta önmonitoringra. De ez mondom, ez nem a élet teljességét tekinti, csak mondjuk a életmódos egészség tekintetében ad lehetőségét önreflexióra. Tehát azt hiszem, hogy ez azért nem kevés. Jó, hát nagyjából ennyit akartam volna így hirtelenjében mondani. Persze az, hogy mi a big data, rengeteg időt töltöttem el vele, de mindegyik big data definíció azzal kezdődött, hogy ezt nem lehet definiálni. Így aztán arra gondoltam, hogy akkor nem definiálni, de olyan viszont, hogy te is így kezdted,
hogy hát itt még nem tudjuk, de azért jöttem ez a parlamenti zóga, mert ebben nem lehet belekapcsolni. Nem lehet azt mondani, hogy enne egyenlő minden. Tehát egyelőre ez a munkahipotézisem. De mindesetre végtelen köszönöm az értő megjegyzéseket, a magyar vitakultúrára abszolút nem jellemző pozitivitást, és akkor szerintem ebből fogunk tudni csinálni egy ilyen karközi, interdisziplináris meetinget. Jó, szerintem, hogyha még most menjünk át akkor informálisba, én a formális részét azt bezárom, és szeretném még egyszer megköszönni az itt nem jelenlevő Lőrinc Dalmának, hogy utasításainkkal szembe kiszivárogtat ezt a dolgot. Nagyon jó volt, nagyon köszönöm azoknak is, akikről nem hoztak, arról jöttek el, és emelték jelenlétükkel az eseményeket, és azt tudom mondani, ne vegyék fenyegetésnek, hogy ezt folytatni fog.